Srácok, folytatjuk tovább a Valhallát. Egy kis helyzetjelentés. Nem is tudom, hogy mi volt az utolsó részben. Ja. Nem tudom. Mindegy, a lényegtelen annyi van, ami fontos, hogy a megrendeléseknél megtaláltam az utolsó két ilyen zelótát, nem tudom, amelyik volt az, egy fönt meg egy lent, úgyhogy ezeket igazából így letudtam. Hát csak le kellett kaszabolni az adott helyen lévő lovagot, úgy ez nem egy nagy valami. Miközben farmoltam, hát elég sok mindent megcsináltam, de néha olyan érzésem van, mint hogyha nem csinálnék semmit. Tehát itt nézitek a térképet, és még mindig tele van, de például itt, hogyha ráközelítek egy-két helyen, akkor látjátok azért az X-eket. Itt pont nem, de hát hogy rossz felé jövök. Itt még kevesebbet farmoltam, de például itt van itt egy városnál is látjátok. Ez az utolsó nagyváros, ahova gondolom majd kell jönnöm. Hát itt is tele van X-ekkel, de még így is van egy csomó dolog, amit meg kell csinálni. És hát így eléggé random megyek azért én is, azt be kell látni, hogy így össze-vissza ugrálok. De viszont Kelet-Angliát megcsináltam, úgyhogy ez kapott egy ilyen aranykeretet, ugyanis ebben a régióban már nincs semmi. Úgyhogy ennyivel is előrébb voltam. Ja, esetleg Kelet-Angliánál volt ez a rész. Ez mi? Igen, ez. Itt van ugye egy ilyen szobor, amiben 3 darab kardot kell berakni. Hát most így hirtelen, hogy hol voltak a kardok. Valamelyik X-nél volt. Ezen a területen, itt valahol fönt volt 2 darab. Egy ilyen boszorkányt kellett legyőzni mindegyik helyen. Azt tudom, hogy itt volt az utolsó. Ezen a részen. Itt volt a harmadik kard, azt összegyűjtöttem. És itt volt a kincs. Egy ruhadarab, és ugye itt kellett valahol feloldani félúton ezt a valamit. Hát egy ilyen szoborba kellett berakni a 3 kést, semmi extra, csak ha valaki esetleg ott alakadt volna, vagy ilyesmi. Én se tudtam egyébként, amikor visszamentem megkeresni a kincset, akkor olvastam el. Azt hiszem van felirat, vagy valamit mond, hogy... És pont egy kardom volt, és beleszúrta, és akkor tudtam, hogy még a másik 2-t le kell majd győzni. Hát itt fönt északon is egyébként egy-két helyre fölmentem, így random, hogy fogjanak a dolgok, de hát vannak ilyen kis mini kincsek is, de hát ilyenekért már biztos, hogy nem fogok elmenni, már így is kezdek kiégni ezektől a gyűjtögetésektől. Na most itt fönt is látjátok, hogy a gazdaság már majdnem az teljesen megvan, és a rejtély meg a leletnél szoktam így azokat így kikerülni. Abban látjátok, hogy több is van, mert az egy kicsit fájdalmasabb, néha nem mindig, de néha igen. Illetve a küldetéseknél letudtam a rejtőzködőknek a 10 küldetését, amit most le is adok. Ugye ez volt, amit mondtam, hogy 10 küldetést kell felvennem random helyeken, ilyen kisgyerektől. Ebből 7 darab volt az, hogy valamilyen járőröző katonát kellett megölnem a környéken, illetve volt egy, ahol egy kovácsot kellett kiszabadítom, de a lényeg az ugyanaz, hogy ott van egy csomó őr, azokat megölöm, és akkor kiszabadult. Az kovács volt, nem tudom egyébként, hogy mik vannak még, illetve a másik 2 az annyiról szól csak, hogy ilyen szekereket kellett felgyújtanom, és ott is nyilván sima ilyen őrök voltak, akiket meg kellett ölni. Úgyhogy ezek nem... ezek ilyen tipik farmolás. És kaptam egy rúnapajzsot. I will see you later, friend. You go on, I'll still be here. Jó, ennyivel előrébb vagyok. Viszont megnézzük ezt a pajzsot. Ja, az egyik valahol megtaláltam a Lagertának a fejszéjét. Esetleg aki nézte a vikingeket, akkor annak ismerős lesz. Itt van. Ejha. Elég durván néz ki. Ezt felfejleszteném aranyig? Lehet, hogy amúgy jól néznek ide.
koponyákat nem tudja überelni. Ja igen, a másik az, hogy csináltam egy ilyen második szettet. Ez ugye mindegyik a Holló klánnak a cumója. Meg fölfejlesztettem, de maradunk az eredeti felállásnál, illetve farmolás közben nagyon sok tornak a ruháit sikerült összeszednem, nem is tudom, egy-kettő még hiányzik, de például a fejes az biztos, hogy megvan. Illetve egy ilyen lovag sisakot összekukáztam, ezt amúgy külön vettem, talán a kisráctól, de nem talán bizarrul néz ki. Gondoltam, megmutatom, hát ha valakit érdekel. Úgyhogy az előző részben ugye már felvettem a következő szövetség kereséses küldetést, ami eddig nem mindig az volt, de... Good day. You may think this odd, Na but jó. our lively chatter here has inspired in me a short poem. May I recite it for you? Go on, Lord the Boy. Lord Boy. Tremble. Oh, indeed, I shall try. I call it Ode to a Hungry Flame. Another skull to come to join us. Me? Oh, goodness, no, I'm no skald, no. Just a humble nobleman with an interest in versification. An amateur, really. Okay. Shall I continue? I'm not here to judge your poems, Lord. Speak your purpose or down your meat. Yes. Sorry. I Sorry. have come with the hope of meeting Eivor, the great warrior of this clan. If such an audience is possible. Haha, itt mindenki nagyszerű harcos. Every warrior in this clan deserves a song or saga, Lord. Why Eivor? Because his name alone dries the tongues of my enemies. If such a hero fought beside me, I'd fear nothing. Ho ho. What's your name, Lord? I am Hundwald, loyal son of Lord Hunbeor, the current alderman of Lincolnshire. May God Lincolnshire, keep and aha. cure him. Az már See, my éjszakon van. father is ailing, and in his delirium, evil men have corrupted his judgment. A secret and powerful order, if the whispers are true. Jaj, titkos rend. Only a month ago, without forewarning, Mercian soldiers chased me, his only son, from my home. I know not why, but I do know my father would never have ordered my exile. Outcast from your family. That's a hard road to walk. Could one of your clan help me return to Lincoln? March beside me through the city gates and set me at my father's noble feet once again. Szóval egy beteg, bla bla bla. Valamiért cserébe. It may be we can help you, but we'll want something in return. An alliance between our clan and yours. And you shall have it. My father is a great friend of the Danes, in spite of the recent wars. You sing a sad song, Hundwald of Lincolnshire. A son robbed of his father's protection, now desperate to prove his honor. How far will you go to regain it? To a bloody end? Oh, indeed. I will plunge into the heat of battle to defend my father, knowing our cause is a righteous one. All right, young lord. My clan has need of me just now. But when I'm ready, we'll find your father together and right the wrongs you've suffered. Ah, you are the chieftain here. I suspected as much. God praise you, Eivor. I won't be leading you into the heart of the shield wall, but there will be danger. I want your word. You will follow my orders to the ruin. I am yours to abuse. If it comes to that, I'll wait for you in my safe haven, Bottleston to the northeast. From there, we shall make our way to Lincoln. Goodbye, Lord the Boy. Safe travels. God bless and keep you all. I fear I may be escorting that boy to his own execution. That might shut him up. A csóró. Na jó, itt legalább biztos, hogy szövetséget keresünk. Főleg majd
a tesót. Na jó, akkor hova kell menni? Az éjszakon van. Lincoln. Ja. Jó, itt van a rejtékhely. És ide fogunk menni. Jó, akkor gyors utazás. Megrendelés? Mi volt ez a megrendelés? Ezt meg kell néznem. Lássuk. Északkeleti faluban vár rád. Oké. Nézzük meg akkor, ez mi volt? Kódex. Ja, gondolom a csávót megkaptuk. Jó. Na, itt lesz valami. Aha, ez az. Egy titkos rendtagja számiszti. Bla bla bla. Oké. Akkor gondolom most már lassan e felé fogunk haladni. Majd kiderül. Ja, lecseréltem egyébként a köpenyt. Jobban áll ez a fekete. Egyre erősebbek vagyunk. Ja, egyébként képességpont, nem tudom mennyi volt utoljára, de most 364 meg. Úgyhogy az angol területnél azt hiszem 320 vagy 340 volt nagyon lent. Úgyhogy azt már túlszárnyaltam, és még egy csomó küldetés van, amiért valószínűleg rengeteg pontot fogok még kapni. Aj, basszus, itt van biztos a házba. So this is Hunwald's safe haven. Though we be a Mercian Shire today, tomorrow the... Na, van más is. Hunwald, who is this stranger? Eivor, come, sit. Bread and ale, please, alewife. Sörös asszony. I have been discussing my delicate situation with Alvgar here. Lord, He is a nobleman like me, one of Lincolnshire's sturdy thanes. Hunwald's idea of sturdy is a mug of ale that won't tip over. Alvgar has pledged his loyalty to my family, the House of the Ferocious Swan. Vadhattyú. With Ez igen. his influence and your might, we shall rid Lincolnshire of the ruffians who plague this land, once and for all. we're going to see your father, Hunwald. That's all. Indeed, Eivor, with speed and purpose. You are the axle to my wheel, the spark to my tinder. Hunwald, I don't know your friend here, and not knowing him, I don't trust him. I'm his voice of reason, Eivor. And I've told him 1,000 times it's too dangerous for him in Lincolnshire. Listen, I've come to escort you to your father's side. We go now, or I walk. Ah, yes, to Lincoln, away! But with care. The road between here and there is teeming with brigands who wish me dead. Oh, már ott is vannak. Lord, a single Dane will not protect you against the whole of Mercia's army. I think you're wrong, Alvgar. And here he'll prove it. I'm hot for a fight, Snowdog. Give me half a chance, I'll stove your heathen face right in. Hiába, harc akkor harc van. A quick brawl to get familiar with the local dregs. Remélem használtak fejszét, nem. Nothing welcomes us more into the day than a Eivor! My bladder is bursting. I must step outside for an undeserved slack. Na, Keep them dancing till I return. Hunwald, don't... Clear
kick up a fire. Jesus, my bones are aching. Could use a dip in the sea. Shut your hinge, Chill. And stop dripping blood in my hall. Okay. Told Hunwald to stay near. Where did he wander off to? Na. Hát nekem van. És kiment ez a szerencsétlen, hogy hol van? Azzal nem is... Ja, ott van. Jaj, már bajba van. Leave him be! Jesus! He's bought a bloody game! Oh, I have been strangled. Ez szép vagy. Na mindegy, meghalt. Ez nem kell. I live! I am alive! Heaven have mercy! Hát azt akkor a csicska. Unbelievable! The Battle of Bottleston will be remembered for years to come! Alfgar! We have won our first great victory! Hunwald, are you hurt? Never better, We should get to Lincoln as quickly as we can. Yes, you're right. Let's depart. Jaj, ez tényleg egy ilyen kis What szerencse horrible csomag. souls are hunting me? Me, the son of a beloved elderman. Was it naive to believe my status as a nobleman held some sway over the chairals and serfs of this Milyen shire? messze van? Nem áll. Ja, és gyalog kell menni, biztos vagyok benne. Pedig milyen jó teleportom lenne oda. To dishonor me. Ez a szerencsétlen is mögém ül? Oké, jó van akkor. What were you told when the guards exiled you? Oh, scraps of nonsense. I went to screaming. A man grabbed me, said I was an immediate danger to my father. Ha! Horse pucky. Mercian soldiers then shackled me, rode me blindfolded to the River Wash, and told me plainly, start anew elsewhere or face death in Lincolnshire. What did they mean? Oh, some nonsense about me praying for his death, hungry for his inheritance. Speak plainly, Hunwald. I can't help you if I don't know the full story. You hold no grudge against your father? No, never. No, I suspect the order for my exile came from on high. Perhaps one of Burgred's final orders before he was deposed. That would surprise me. Burgred was battling Danes until the end. He had bigger things to worry over. Perhaps you're right, he's too contained. It must have been King Alfred then. King Alfred of Wessex? That's another kingdom and... Here's Lincoln, the city of my birth, the cauldron of my present sorrows. What? Mercian guards everywhere. Follow me. Jó lesz ide. Behind you, Walker. My heart beats like the drums of your dragon boat. Na jó. This town was your home? Azt kapta. Still be. Oh, to see it now fills my eyes with tears. Save weeping for prayers. We're not inside yet. One day I won't have to Majd megjöttünk, lássuk, hogy mi lesz itt már megem. Jó, ez a fater. Hunwald! Dicsős Istennek, hogy élsz. Azért. I do, my dear Regenhair. Body and soul. Nem, ez nem az. Tell my father his son has returned and in fighting form. It is urgent I speak with him. I'm sorry, Lord, but your father has been taken. Taken? When? Weeks ago, Lord. And well ill he was when they carried him off. I wish I could say more. Have you looked for him? Oh, I dare not go asking after him, for fear of stepping above my caste. But he'll be in good hands, don't you worry.
Up there with the abbess and her sisters and all? He still has friends in Lincoln. That's a good sign. Bishop Herefrith among them. He's kept a vigil at the town hall, looking after things in your father's absence until he returns. Will we find trouble there? At the town hall? You mean soldiers and the like? Aye. There have been many, many more about since your father took his leave. Right. We'll find a quiet way in if we can. Okay. Who was that fellow? Reagan hair? He's an old fixture of my family's house. Loyal to the end. Az mi? Azt hittem, meghalt elsőre is. Na jó, menjünk. Megnézzük azt a helyet. Tehát a hűséges a végsőkig, erre azt megtanultuk, hogy mindenki hűséges a végsőkig. Hol látod, ja? Jaj, de mellé lőttem. Na jó, akkor itt átmegyünk. Ezt tud mászni amúgy? Majd jön, ha akar valamit. Lincoln seems a good place to trade. The market is flush with goods. Jaj, de szerencsétlen. Azt kaptad, haver. Jaj, gyere már, hát... Olyan, egy szerencsétlenek vagytok néha. Growing up, we never wanted for anything in my father's home. Bread, poultry, and field fruits of all manner. I suppose this is where our servants purchased them. Lincoln's boon was ours as well. How often did you leave your house, Hunwald? Oh, from time to time. Yes. Csúszás! Aha, az a püspök. Herefrith! Tell Lord Hunbeor his son has returned! My lord, you're well. Lord Hunwald, you should have sent forewarning of your return to avoid the violence that dogs you. Lives might have been spared. Why so surprised to see my return, Bishop? Was I rumored dead? Oh, worse than dead. It is my reluctant duty to report the rumor that you were lost in the north, bedding a Dane on some squalid farm. No. I've no patience for insult and rumor. We have come to speak with Lord Hunbeor, that is all. Lord Hunbeor has gone, I'm afraid. He would not say where to, but I'm sure he will return shortly. Once the storm has passed. What on earth do you mean by that? What storm? Your father feared for his life, Hunwald. In his weakened state, he could not defend himself. Not against the Dane, certainly. How dare you? Eivor is above reproach. See this from my view, Hunwald. You arrive after a strange absence, with a hired Viking in tow, demanding to see your father. This does not, in my estimation, imply benign intentions. If I meant to murder you, these stones would be slick with your gore already. Such violence. Good heavens. God must have purpose for you pagans in his holy plan, but I confess to utter bafflement. Hunwald, your father was at my hospice for a time, but he left of his own accord without saying a word. That's all we know. Come, Abbess. We should leave this young lord to his scurrying thoughts. There is nothing more of use we can say to him. Ezt meg kéne ölni, csak mondom, ne Take gyanús. care, my boy. My boy. Stay within these walls where you're safest. I'll have a look around, see what I can learn about your father.
If my father spent time at the hospice here, the healers who work there may know something. Talk to them if you can. Find out what they know. Hát jó. Akkor irány a gyógyító. Na, ez már megint így. Mi van itt ennyi dán? Mi az én vagyok? Ennek szálltok, nem? Hunwald's father was recuperating here not long ago. Someone may have seen him depart. Másik oldalról van bezárva. Hát nem is hozzá. Itt is. Aj már. Be kell jutnom. Mi? Azzal kell beszélnem. Valami szutyok bejárat itt. Lehet, hogy föl kellett volna másznom a falra. Megvan oldva. Are you the head sister here? Aye, and I'm not too comforted by the sight of you wielding weapons like a war chief. We're a hospice, not a barracks. It's bad enough I've got these armored codpieces watching me work. Now you! No harm will come to you or those you care for. I'm only looking for your elderman. I'd be risking my neck telling you anything. And if my head rolls, these sick and ailing folk will follow me to the grave. Your elderman would agree. So the sooner I find him, the more quickly these prowling guards will leave your hospice. That's a pleasant thought. Our lord was in a bad way here, and getting worse, in spite of our efforts. Then, quite against my instruction, some guards moved him out. I overheard them talking about a bathhouse. There's no working bathhouse in Lincoln. So, I gather they meant the old ruins just south of here, by the eastern walls. Ruins, just south of here. I'll look there. Thank you. I pray you find him. He's in desperate need of care. Oké, már tudjuk hova kell menni. Na jó, 145. Ja, hát az itt van egyből. Csak 130. Mindegy. Megnézzük a fürdőt. Azt szerintem nem ott lesz. Hanem csak majd... Csóró. Hanem csak majd onnan lesz talán valami nyom tovább. Majd kiderül is. Vannak katonák is. Az mi? Fekszik. Milyen választások, hogy legalább békén hagynak minket? Megettek egy sejt, lehet ez megettek, hogy mikor hagynak meg egy szíthasítsa. Ott van valami. Hol lehet itt lemenni? Csinálcsúszásos dolog. Valahol le kell menni itt. Ja, ott. Oké. Ez az. Fedezem fel, hová vezetnek a csatornák. Szerintem én itt már voltam. Elég gyanús. These tunnels run deep. Was the ultimate fleeing to a hideaway beneath Lincoln? Valami volt. Nem jelez ki valami izgit? Várj, arra kell. As if baptized by a mud priest. I must be careful now.
Ja, itt már voltam. Ez ismerős. More Mercians traipsing across our routes. Can't piss from here to Bolingbroke without someone demanding some ungodly deal. All this traffic has made smuggling a difficult job. Smuggling will always be difficult. I prefer it. Jó. Na jó, szelektáltunk egy kicsit. Mert kéne mennem? Várj, arra. Ezt gondolom lent. De biztos, hogy lent. Hol van kulcs? Van egy láda, azt már kinyitottam, jó. Nekem van, mert arra kéne menni. Hát az nem jött be. Várj, erre nem lehet. Majd nézzük erre. Várj, onnan jöttem, onnan jöttem. Erre nem látok semmit. Hát jó. De azt írja, hogy csatornák. Erre se lehet menni, ez meg szerintem csak visszavisz és így tudok bejönni. Ja. Jó. Ja, várjál, tovább lehet még menni? Ezt nem néztem mondjuk pont. Lehet, hogy csak egyenesen tovább kell menni, aztán majd valahol csak elkanyarodik. Ja. Oké. Hát csak ki ne jussak innen. Még itt balra visz, ez az egész jó jel. Ott van valaki. Oké, nyomokat kell keresni. Nem, és a kis banditák között erőszakos küzdelem, bandák nem jártak ilyen jól. Nemesi köpeny, egy hagyógépével úgy tűnik, blablabla, erre járt. Micsoda izé. Várj, hátul már nincs ilyen izé, nem? Oké, jó. Ott íjászkodtak, megnézzük ott is. Hopp. Keresem. Ó, ne. Légy ne. Ott van a kulcs. Na, mit le kell menni? Igen, múltkor, igen, én már végigmentem és múltkor nem tudtam ezt az ajtót kinyitni, arra emlékszem és még kerestem is egy csomó ideje a kulcsot. De valószínűleg azért nem találtam meg, mert ez ilyen sztori alapú és addig szerintem meg se jelent, amíg ide el nem jutottam. Na jó, itt van. Kaptunk egy ajánlatot egy meg nem nevezett szásztól, aki biztonságos átjutást kér a csatornákon keresztül. Az összeg jelentős, ami arra enged következtetni, hogy van náluk valami nagy értékű dolog, amit nem engedtek meg maguknak. Ragaszkodjon hozzá, hogy megnézze miatt elfogadja az ajánlatukat, ha megérdemli, duplezze meg az összeget, ha visszautasítják, öljétek meg őket. A Saxon nobleman paid some bandits for permission to sneak through these tunnels on their way to Bolingbroke Castle. Oké,
videó. Mercian nobles made a deal with some bandits. Paid them hush money to let them sneak through these caves. When the time came, the bandits ambushed the nobles. But it didn't end well for the bandits. In the struggle, the Ealdorman's cloak was torn off. But he got away and headed east for Bolingbroke Castle. That's my best lead. Akkor gondolom arra kell menni, nem? Keresse meg, blablabla, beszéljen vele, megszokott és kelet felé. Kastélyba vette az irányt. Aha. Persze. Oda nincs teleport. Oh yeah. Akkor lovaglás lesz ebből. Nincs mese. Mondtam meg, húgyba fürdök itt. Sevegő. Gyere kiskutya. Ó, de süt a nap. De akkor ő vajon most magától szökött meg, mert most valahogy úgy jön le a küldetés, hogy nem elrabolták, vagy ilyesmi, hanem... Hát vagy elrabolta a titkos szekta, akiket én is gyilkolászok. Arra föl kéne menni, nem? Ezt védje. Ó, van kulcsom, messze. Annyira fent vannak. Mondom, ott lesz majd a kastélyban. I'm on the right track. That keep is well protected. Jól védett törhely. Oh. Mi ez? Az hátsó. Oh. Oké. Mehetünk kiszabadítani néhágatokat, mazag, mi az istenet vagyunk mi itt. Jó van már. Maradj! Haha! Hopp! Mi van nálad? Nincs volt rossz cucc. Oké, ez kell még. Levél. Hagyjuk pecsétestek. Jó van, már itt van valahol. Ez mi? Bosszú. Jó van, ezt megcsinálom, ha már itt vagyok. Ezek még nem tudom mire jók ezek a küldetések. Keresem, blablabla. De hol lesz? Valahol itt kell lennie. Sok cucc. Ott van egy ajtó. Kötél. Hattyúajtó. Uram, úgy viselni magad, mint színed királyok, farkasok idején született, megint emled a hosszú pihenést. Mit csinálsz?
Na haló? There now, my lord. All is prepared. Shall we begin the washing? Hey, who comes? Haló? Welcome, stranger. Are you here to pay tribute to our Lord Ealdorman? Ez már meghalt. Your Ealdorman is long past the days of good conversation. Yet still he makes good company. I've been instructed to wash and prepare his earthly vessel. Instructed by whom? Soldiers. They brought him here as he protested, feebly. I did my best to make him comfortable, until he slipped away. Hát tesó. I've seen all I need to, but Hunbold will need proof. Of course. You're welcome to search through his effects, though I'm not sure what trinket would best serve your purpose. I'll find something. I don't know what this is, and I'd rather not ask. Yes, I thought the same. Troubling. Na, ott lesz nála valami. Foul, rat droppings everywhere. Even in death, my lord is a friend to all of God's Új creatures. már, ez a nő sem normális. Mondja, király, jogám, bla bla bla. Hol van itt még cumó? Dried herbs and berries. Szállított pressed into gyógynövényi powder. bogyó. Time between my lord's departure and his burial is longer than usual. My lord must keep up appearances for his upcoming rites. Oké. Itt hagyták őt gyengés tödéken, karjának maga vitték. Lábak húzódnak hátra, egy pufanásra padborra dobta. Nem így kell bánni, bla bla bla. De jobb helyet nem találtak neki? Nem. Ja. Mit vannak még itt? Box of musty clothing. Dobos suha. And a brooch with a crest. Ez is Nose of a megteszi. ferocious swan. This will do. I'll return this brooch to Humboldt in Lincoln. I hope the poor boy can withstand such ill news. És ez. Hát jó. Más nincs is itt? Nincs. Akkor most vissza kell mennem, de remélem, hogy itt most lesz gyors utazás. Le kell már visszarohangálnom. Hát ez érdekes eddig. Eléggé ilyen, nem tudom, semmilyen. A többiekhez képest ott. Hát az nem volt jó ötlet. Mindegy. Nem vagyok, akkor nem vagyok. Több harc volt, meg ilyenek, itt meg nem tudom. Csak futkarászok, de semmi izé. Meg a sztori is olyan nagy valami. Nem tudom, 3-4 óránál járok, hát nem tudom. És ebből mit lehet kihozni? Elmondom a fiúnak, ő lesz az örökös, valakinek nem tetszik és megölöm? Vagy nem tudom. Nem tudom, hogy milyen nagy csavar lesz ebből még. Megkiderül. De lehet, hogy most már az is eltűnt, nem itt van. Eivor, what news? Japádnak káncsi. Wait, what? The sigil of Humboldt's house. I found it near his body. No. Így csinálja. No, this cannot be. He was strong, a pillar of Lincolnshire. He cannot be gone. Jaj, szegény kis féljó. Hagyja, jövőre neki poor puszit. boy. I'm so sorry. I am a man, Archer. Do you hear me? I am a man and I am my father's son. Do not forget it. Ez az 3-as. That a son has lost his father is always a cause for sadness.
But your Shire has also lost its Eldermen. That is a cause for worry, and often war. I'm sorry, Hunwald. I had already asked a priest to administer last rites when your father... Aye, aye. What? I didn't tell you sooner because I thought by some miracle he had survived. You lied to me! You silly, sobbing mooncalf. Will you never grow up? That's a chichka. Lord have mercy on that woman. She should have said something. It was her duty to say something. Mi legyen, mondja azt, hogy a dánoknak kell uralkodnia? Hát ez olyan kagyi, nem? Hát legyen akkor a gyerek, de ez meg csúri. Mindegy. Hunwald was the son of an Elderman. Will he take his father's seat? The title's not hereditary, but he can plead his case before a Shire moot. King Ceolwulf must then ratify the decision. Explain how this works, your Shire moot. A moot is a meeting of lords. We convene from time to steer the course of our Shire. It was always my intention to convene a moot, but between our troubles in Lincoln and the bandits' raids, we slipped into a pattern of convenience. Someone in the Shire wants Hunwald dead. If I have to assemble an army to make sure this meeting is not an ambush, I will. The Shire moot is a lawful, godly assembly. Hunwald will be safe, as will you be. Apart from Hunwald, who else will stand for the ultimate seat? If I may be so bold, I should like to put my name forward. Under my care, this Shire has found some peace this past month. I will offer my name as well. My family has ancient ties to this land, and I am proud to say I have forged quite a friendship with the Danes to the north. Good. My priests will spread word of the moot across the Shire and will convene in a few days' time. Do visit my estate, Eivor. I have something for you. Something I think you'll enjoy. I'll find the time. Eivor, a word if you don't mind. Is the word Christ or pagan? I deeply regret my churlish ways when I did not treat you as my God commands, with kindness and love. Love is a difficult feeling to command. Yes, quite. In any case, thank you for putting this mystery to rest. I do hope we'll see you at the moot. Most előtte el kéne menni ez a csávóhoz, nem? With Hunbeor's death an open secret, Hunwald's enemies may strike again. I should find him before they do. Archer went to console him. I should follow her. Várjál, most a csávóhoz kéne mennem? Nem. Apja hájra megrázta, aki elszökött, hogy megteszi a... Jó. Akkor már kiment innen. Hát nem tudom. Ez a gyerek, ez nagyon... gagyi. Pap meg álszent, meg az a nagy darab is lehet, hogy jobb lenne. Jaj! Archer, where is Hunwald? I tried to console him, but he pushed me away. I love the boy, I do. But I fear what would happen if he took his father's title. He's fragile and scattered. I saw him ride north, following the paved Roman road, to the old tall tree where he often passed time with his father, I imagine.
Oké, egyes. Hunwald loved you like family and you lied to his face. In my way, I was trying to protect him. Oh, Saint Cuthbert, give me strength. Oath and ale work better than your prayers and saints. Oké, menjünk akkor. Hol van? Tudtam, hogy megint jó messze lesz. És nincs teleport. Hát de van ez. Akkor ez lesz. Így is gyorsabb szerintem valamennyivel. Javasolt teljesítmény 160, nem semmi. Oké. Így is 500 méter, de hát majd beküldjük a lovat. Gyere Dilo, menjünk. Mi volt ez? Kígyó? Ez mi? Ezt komolyan mondom, ez az irányítás egyre, ahogy haladok a játékra, egyre borzalmasabb. A formolás is egyre... És mi baja van a lónak? Istenem. Nem tudom miért csinálja, de egyre durvább egyébként. Valamelyik nap egy olyan, nem is tudom milyen helyre mentem, ilyen semmilyen hely volt. Egy ilyen kis bázisféle, és konkrétan az ajtó eltűnt, nem tudtam kimenni. Beszorultam a falba. Bugos. Várj, itt a nagy fa. Oh, mi ez a cucc itt? Hello? Eivor? Én vagyok az, ne sírjál már. Eivor, what a pleasant surprise. Van be van rúgva. Would you drink with me? Hunwald. Come, sit. Stay with me a while and contemplate. Hát ez nagyon jó vezető lesz. Contemplate the view. Hát össze magad. Collect yourself, Hunwald. There's many a man in Lincolnshire who would pay to see your head on a pike. Well, they can wait a moment. Do not gorge on grief, nor give in to sadness, but let your aching love light the mead of your eyes and lead you to triumph. That is quite lovely. My father would have liked you. He liked all those who could swing a sword and speak a verse with ease. Szerintem én is szerettem volna. He had a large heart and a love for his people. Hadd örüljön a I would like them foggyos. too. He and I used to wander up this way all the time. He would take me hunting, and I would catch the most wretched little things if I caught anything at all. I was a rubbish hunter. But he always said he was proud. Each and every time. A toast. To your father, Lord Hunbeorth of Lincolnshire. He may have dwindled from this world in death, but in life he was as stalwart as this tree. A wise old oak. Yes. Skull. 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 And then my father says it's the right goat, but it's the wrong end. Okej. Nem értem. Oh, my Swanborough loves that one. She has a great sense of humor, my lady love. Uh-oh. Father would have liked her. Right. Your Dane, lady love. She sounds lovely.
Too lovely to be real. You know what? We should visit her. We should go to Grimsby. Yes, yes, there's no time to lose. Ebből baj lesz. Most jön majd ez a csavar, hogy már halott lesz. Nothing like drinking and riding to jostle your troubles away. And the contents of your gut. Szedd össze magad, azt menjünk. Now come and enjoy the splendor of my shire. You Saxons and your tiny splendor. You've never seen mountains, have you? Or deep fjords, like a giant's axe wound. Or towering falls that steam in the dead of winter. Snow sparkling like a blanket of jewels. That is splendor. Well, if your homeland is so splendorful, why come to England at all? You can't grow crops on a blanket of jewels. Ha! Very true. I'll admit, your countryside does take the breath away. Quite so, quite so. I love this land, and should I follow my father's footsteps, I shall do my solemn duty to protect her. I know many think me foolish, inexperienced, but I would ask that they judge me by my future hopes, not my past reputation. If I am given sway over this land and show myself to be a poor leader, shame me, punish me, of course. But give me that chance. By God, I just want to have that chance. What was that? Birds, Eivor! Has no one told them today is a day of grief? Ajjaj. Az ott mi ott fönt, az a kis huncúr. Jaj, most megy szólni, hogy megérte. Stop here. Something isn't right. I'll find the trouble before it finds us. I am sweating from head to toe. Hush. Stay calm. Bujkálás már megent. Ez ki a gyász? Hol van a gyerek? Mi? Elrabolták most, vagy mi van? Te voltál az, aki elárulta. Hogy melyik van? That's twice they've tried to kill you, Hunwald. And twice failed. We had luck.
But if you're not more careful, they will succeed. Someone in Mercia wants you dead. And they'll kill anyone in the way to see it done. Yes, including my dear Swanborough, my lady love. Come, let us hurry away. I'm serious, Hunwald. Are you hearing me? Plain and clear. Follow me. Hunwald, are you sure this place is safe? The safest spot in the Shire, yes. Here I am with a chance to be Alderman, but I have yet to prove myself worthy. To you, to the Shire, to her. I can do nothing without my darling lady. You've made me realize how much I've neglected her through this fatal stupor of mine. This I must see for myself. Aggacs még kéne, hogy le tudjam adni. Szerintem már halott lesz amúgy a nője. Mi ez a macska? Szegény! Can you hear me? Oh, thank the heavens! There she is! Akkor mégse, de nem, még lenyilaszthatják. Hol van? Ott van. Hűha! Hunwald, I thought for sure you'd be dead. Why didn't you send word? It has been far too long, my little jewel. Kis kékszara. So very sorry for that. I'm fine, my love. I wilted without you, but still I grow. And who is this? Ah, yes. I am proud to present Eivor of the Raven clan. Hello, Eivor. A pleasure to meet you. And you, Swanborough. I wasn't sure what to make of Hunwald's stories, yet here you are. Surprised to find a Dane by his side? Not quite. I'm surprised to find a Saxon at yours. Hunwald seems to endear himself to all sorts. Eivor agreed to help me find my father. But I'm afraid it hasn't gone as well as I'd hoped. What's happened? My father is dead. Died of a cruel disease, apparently. Then shunted off to a cellar for burial. Oh, my love, I'm sorry. And someone in your shire wants to make sure Hunwald follows his father to the grave. Let them try. I'll cut their throats. A shire moot will soon be held. Hunwald should stay here, out of sight, until he can attend. What if I left it all behind, my love? Forget my father's seat. What if I stayed here with you? Just the two of us. Hunwald, no. This shire must be led with courage and heart. Follow in your father's footsteps and lead the shire as he did. Nem hiszem, hogy le tudom cserélni ezt a gyereket. Sztori alapján se, sehogy se. Megegyeztünk. We had a deal, Hunwald. My aid for an oath. If you want to stake your claim here, then I have no reason to lend you my sword. I'm sorry. My will falters from time to time. After some rest, my senses will return. Lie down, love. You'll be fine. Okay. Keep watch over that one. Men have come for him more than once. My blade will keep him safe. I don't doubt it. Okay. Várom az új küldét. Nem? Mi van most?
Miután, bla bla bla, elindul, hogy meglátogassa, hogy a csávó, aki hívott, hogy beszélgessek vele, oké. Na már. Jó, várjál, hol vagyok? Hát. Jó, akkor vissza ide. És akkor beszélünk a csávóval, addig a csávó megpihen. Majd kiderül. Hát, hogy a kettő közül még választhatok is talán. Majd úgy is kiderül. Arra kell menni. Ezek már megint itt vannak, nem tudtok kikopni innen. Ne menjél el! Na, haladjunk. Kíváncsi leszek, mit fog mondani ez a szerencse csomag. Majd biztos azt mondja, hogy ő nagyon jó vezető lesz, és jóban van az északi dánokkal, meg minden. És akkor majd szuper jó lesz. Hogyha őt segítem a trónra. Mondjuk az lehet nem lenne az szerencsétlen, mint egy gyerek. Majd kiderül. Vagy megpróbál megölni egyből. Az is benne van. Az még a jobbik eset. Akkor választanom sem kell. Na, Hali. Eivor, welcome to my estate, old friend. Öreg barátom. Nem is vagyok öreg Fain barátom. Elfgard. It's an impressive amount of land you oversee. Quite right. I often get lost swimming to my island in this flowing sea of wheat. Mutasd meg, mit akarsz. You said you had something to show me when we last spoke. What did you mean? Yes, I did. Observe. This fine specimen belonged to our beloved elderman, Hunbeort, before his untimely passing. He left it here when we last hunted together. I now wish you to have it. Ha! If this belonged to the Elderman, shouldn't it go to Hunwald next? I suppose so. But I thought you a more fitting recipient. You'd know how to use it. Now, take it and come hither. I have a rousing hunt planned for the two of us. Leave aside talk of politics and shiremouths. Let us enjoy the fruits of my land together. We're hunting or fruit picking? Both, if you like. Whatever you fancy. I'm generous with the yields of my estate, as you will see. Jaj, ez már most gyanús nekem. To be plain, Eivor, a great bear has been badgering my estate for weeks. I must do away with it, if only to prevent a future tragedy. You brought me here to hunt a bear? Yes, and I'm so pleased you agreed to come. I suspect you know better than most that I have what it takes to lead this shire. Though its line of kings is old and ended, the people of this land still teems with life, with promise. But today, the shire languishes. It needs the guidance of new blood. Like me. Sorry? I'm the definition of new blood. It may be I should put my name in for Elderman. There it is, that dark sense of humor. Blunt as a hammer, eh? Like the one carried by your thunder god. I don't recall the name. Go on. What I mean to say is, I enjoy the company of your people. Or people like you. What little I've seen of them. And I don't care what stuffy fools like Herefriv and Hunwald say. You Danes are damn decent people. Not dense at all. Kind of you to notice. I remember when the Danes first arrived, not long ago. The locals were terrified. Are we hunting, Alfgard? Or is it your hope that I'll braid your hair? Hunting, definitely. The bear's lair should be nearby.
Ott egy szarvas. Oh. Ah, my old friend Grim. How wonderful to see you here. What a pleasant surprise. What surprise? I came as you requested. Oh. Yes, and how is Grimsby? How are all the other Danes? I can't speak for all Danes, but I am well, and itching for a hunt as you made plain in your message this morning. Yes, that's right, very good. Speaking of Danes, I'd like to introduce you to Eivor. Perhaps you know each other, as one Dane to another. I'm Norse, actually. Something you might learn by asking. Well met, Grim. Glad to have you along. Hey, Eivor. Did he lure you here as well with the promise of a hunt? Yes, hunting a bear. That's the point of all this. We're hunting, I promise. There's a cave just up the hill there. Seems a likely place for a lair. If the beast is as large as Elfgard claims, it'll take all three of us to bring it down. I'm game. Let's get a new fur cloak, shall we? There's all manner of beasts in this forest. If we don't find the bear, we'll find something worth our supper. Mind a kettő rám fog támadni. God shall provide. Have no worry. Ó. Csávó az rássol. Vagy tankol, vagy magas DPS lesz, figyeld meg. Na. This is the threshold of the beast's home. There's no doubting that. Uh-oh. Ez egy átcsoportosítás. Mit kezdett csinálni? Na. Beakad a karakter, aztán elrohan. Jajaj. Hopp. Smoke! My God! My estate is burning like a twig! Soon to be a sea of fire. Eivor! You're skilled enough and I can't tell you how to handle this, but please! My God, help me with this! I'm in this fight with you. A clutch of puny Mercians don't frighten me. Egyre furább és furább lesz az a sztori. Ó, itt vannak a csúnyasságok. Akkor lehet, hogy majd az a püspök lesz a nagy csúnyaság. Hol van még? Itt van. Még a csirke is betámadott, de Dilo. Headshot. Ez az. Mindenki is megöltem. Leégett a birtokot, Dilo, most már csorol vagy. Ott fut. Miért fut? Nem, ez nem is az. Mi az ott? Csak ilyen random emberek? Hát én nem annyira segítettetek a harcba, de mindegy. Hát ez már leégett. Eivor. The men who would see you burn are dead. Let's get these fires out. Agreed. Hát ezért nem is érdemes visszasétálni, elég lett volna, csak bevágják a videót. What a mess. A sea of ashes.
I thank you, Eivor, for doing what you could. You're a man of many riches, Alfgard. You can rebuild. To be sure, but I do not look forward to the toil. Sweet Lord in heaven! The bear is returned! Megjött a medve is, figyelj. The Shire moot will start soon. I should return to Lincoln to see that it goes well. Akkor most mi van, Csoró? There, you see? Didn't I promise you a rousing hunt? Brilliant! Simply brilliant! Oké. Csávó egy kicsit bekattant, de nem csinálom. Oké, akkor go vissza. Most jön a szavazás. Na hát akkor valami most lesz. Aj, mindig erre ugrok, de miért? Na, kíváncsi leszek erre a szavazásra, de hát akkor itt most már biztos, hogy ez a püspök volt, de nem is biztos, valami felső pap lesz majd itt, aki sumcut, aki szórakozik a háttérben, mert most rágyújtotta a csávóra a cuccait, meg minden, hát. Archer, is everything ready? The Shire moot will soon begin. Will you join us? Csatlakozol hozzánk, Eivor? Be comforted by your presence. Igen. Yes, I'm curious to see this Shire moot for myself. I'll follow. Na, videó. When will the vote begin, Abbess? Főnök 12 able asszony. lords of Lincolnshire have already cast their stones, but they have reached a tie. 4 votes for each man. It now falls to you to break this impasse. Me? By whose order? You have earned the trust Úgy of our tűnik 3 kiérdemelte a 3 candidates, it jelöltünk seems. bizalmát még a Even our bishop püspöknek has is found a megkedvelt certain aztán fondness for your szívos hardy spirit. lelkületét. Hogyan tanácsolja az új? Áj. Megkérdezem a It's tanácsát. an important vote for your people. How would you counsel my vote? I value competent and righteous leadership, not foolish friends in high seats. Anyone but Hunwald, you mean? I love Hunwald as I love my own kin. But I would not put a stone in his care without fearing for the safety of both. I pray that God guides your vote today, and not the devil, as I fear. Na jó, akkor itt most a tanácsával beszélgetés. How are you, Lord? Have I heard aright that you have come to break us from our deadlock? I have, Lord. Have you any advice before I vote? Lord Hundbeor was a bold and honest man, if somewhat reckless. I see the same qualities in his son. Therefore, Hunwald is my man. Ez a fiúra akar szavazni. King Ceolwulf's attendant, aren't you? Aye. The king sends his love and support. Whatever happens here today shall have his full blessing. He's learning fast. Good man. A vote for Hunwald will return the House of the Ferocious Swan to its former glory. Na ez már megint fogykolódik ez a gyerek, hát nem bír magával. How fare you, Lord? My prayers are fervent and my will is strong, Eivor. If I am Elderman, I will bring joy to this shire. There's more to good leadership than merrymaking. You must be strong and stern and willing to take risks. Of course, of course. Strength and wisdom and fortitude and all that. I shall rise above the peat moss of mediocrity. Have no fear. That's good to hear. Nem tudom, ez nekem egy kutya még mindig, hiába ő jött oda hozzám. Bishop. Eivor, I must thank you for your fearless participation in our moot. I'm surprised to hear you vouch for me, Bishop. I surprised myself, to be honest. But I felt it would be a good test of God's faith in my judgment. Under my guidance, this shire is crawling back from a decade of lawlessness. God knows the love that lives in my heart for the people of Lincolnshire. I pray now that he guides your hand accordingly. Quite a gambit, Bishop. Mad enough to work, it may be. Well then, I thank you for what it's worth. God go with you. Ez egy patkány. Ha, ez? Ki ez?
Ja, ez a Dán. Grim, good to see you again. A hearty hello, Drenger. Seems Britain is getting quite used to the idea of Danes stalking her shores. Where do you fall in this contest, Grim? Elfgard is a friend of yours, is he not? He is, and a good man as well. But I cast my stone for the bishop. The bishop? That's an odd strategy. These Christians are easy to nudge about. So desperate they are to avoid a good fight, they'll agree to most anything a Dane says. Azt lehet irányítani a püspököt? Good evening, Elfgard. Eivor, I hope it's not untoward of me to solicit your support, but I do need it. The vote is closer than a cat's whisker. It's a difficult choice, Elfgard. Know that I won't make it lightly. Good, good. But let me say unreservedly that I am the man who will lead Lincolnshire into progress and victory. I don't doubt your convictions, Lord. Nem tudom, amúgy mindig azt mondom, hogy a csávóra kéne raknom. Már szerintem a pap amúgy egy járuló. Meg kamuzi. De ez meg folyton le akart fizetni. Nem tudom. Ez a gyerek, ez meg full fogykor. De az apja volt az izé. Ami amúgy nem jelent semmit, de... És egy Dánt fog elvenni. Az is számít azért. Legyen a gyerek. Hol van? Hollóklán. Ez az? És ki volt a vaddisznó? Ja, az a faszi gondolom. Nem is tudok másra szavazni. Takarodjatok már. Vagy most választhatom ki? Ja. Na? Oké. It's not for myself I must cast this stone, but for my clan. Who will serve us best in a time of true need? You can never be certain where you stand in another's heart. Choose only for yourself. Mondjuk ez jogos egyébként, erre nem gondoltam. De legjobban a... Basszus, melyik volt a gyerek? Elfelejtettem. Nem, a hund volt... Ez volt az első gyerek, nem? Gondolom. Vagy nem? Egy-kettő, így van? Ezek nem tudom. A gyerekre kéne szavazni, mert a keresztény az le fogja szarni a dánokat. Ez a csávó, ez meg... Hát, ez kétesélyes ám. De a gyerek azt tudja, hogy most segítséget, hogy csak kérem. Arra megnézem inkább, hogy mi volt a gyerek neve. Mi a neve ennek? Nem írja ki? Mi volt a gyerek neve? Nem tudom. Ja, meg tudom nézni a izébe. Világtérkép nem elérhető, és az inventory, az igen, ja. Elfelejtettem a nevét. Hát ez ilyen. Codex, oké. Adatbázis, régió, emberek, Várjál, itt volt. Hunwald, ez volt az. Oké. Legyen a Hunwald, aztán csá. Ez a pályi volt, aztán ez a másik kettő, ez meg jól kibaszott vele, úgyhogy. Bár mondjuk a csávó az ott volt. 3 men, 3 possible futures. Jó, Hunwald lesz. De most, amikor ezzel a faszival voltam, akkor is megtámadták az ő faluját, amikor meg ez a csávó meg az elején ott volt a gyerekkel, akkor is megtámadták, akkor meg a gyereket, szóval... Ja. Maradj már odébb. Hunwald. Hunwald is not the most cunning or clever, but he has heart and spirit. Both go a long way in times of need. Lead your shire with pride, ferocious one. Vadhattyú.
most nagyon izgul mindenki. It is decreed by this lawful Shire moot that the Az most mindenkit meg fog mérgezni. Csak tippelek. Az milyen lenne? As all well know, this Shire moot's decision is not final, but advisory. It now falls to our newly anointed King Ceolwulf to ratify our choice. To this end, we need not worry. Ceolwulf Ez is már a csúnya friend ságokat of ad. Dane alike, and he is sure to approve the results. Our good and noble friend, Arthelswith. A septic rot has overtaken this shire. A sickness for which there is only one cure. Your Grace, what is this? Azt kapta. Nobles of Lincolnshire, stand fast! For the glory of the ancients, leave none alive! Hát várható volt, ami... Hopp! Ezt kapta. Maradsz. Úgy mindegyik kapta, Diló. Van még valaki? Maradj! Na jó. Hol vannak? Is this how that guard welcomes the new alderman? Na, kihalt meg. Elég sötét. This one's gone. Find those who still draw breath. Polish your ass, Hunwald. The Alderman's seat is yours. As your war council, I suggest you waste no time in catching this grief tosser. He won't be far. We should first bury our dead, no? That choice is yours to make, Alderman. Yes. Yes, of course. We'll bury our dead, then raise a feard. Ez egy csöves. I am at a loss for words. A trusted man of the cloth. I will pray for these martyrs and tend to the remaining wounded until the last man walks free. Be well, Archer. And you, Eivor. May God or the gods protect you. Oké. Akkor most mi van? Ennyi volt a quest? Nem is kell utána menni a faszinál? Lekaptam. Kardzápor. Most kell a paraszt hadsereggel majd alkotni, vagy mi? Ott van a izé. Jó, átugrunk. Nem is kedvem gyalogolni. Hát akkor jó gondoltam, hogy az a püspök lesz. De akkor ő lesz az ilyen következő szektás fő boss. Valószínűleg.
Ezek, de egyébként, hogyha az a csávó most már a vezető, akkor ezek mi a retekért az ellenségeim még mindig, de tényleg. Botrány. Na, az ott mi? Ez a paraszti hadsereg? Te csövesek. A bold attack, and in broad daylight. What news, Hunwald? We've learned that Herewrith rode for the fort at Annikastre following the massacre. I have assembled a field there. Quite a large one, in fact. They eagerly await your orders, Eivor. You mean your orders, Elderman? Ah, yes, that's right. My orders. Which are what, exactly? Who can say? Ride with me to your camp, and we'll find out together. Majd miért? Ez egy gyerek. Már most megmáttam, hogy így Herewrith was a szavaztam. friend of my father's and always so dear to me. I don't understand what possessed him. He invoked the name of an ancient order before his men attacked. I know exactly what possessed him. Do you? It's not a story for now. This will send waves of disgust through all the parishes of Mercia. Herefrith is a new and ugly stain on the bishopric. Your Christ was an interesting man, if a little soft. But stranger still, I've met so few Christians like him. Today has been a boon, Eivor. In spite of everything, I now know my father's spirit still burns within me. It's thanks to you I know this. When songs are sung of the day Lincolnshire was saved, your name will ripple through every stanza. Don't be hasty, Hunwald. One verse of our song remains unsung. The din of battle beckons. You pagans and your appetite for battle. I certainly don't share it. I worry what diabolical feast the bishop has in store. Don't let that poxy bishop worry you. With Eivor beside us, he'll be victuals before long. How has Atcha taken all this? She and Herewrith were so close. She must feel as though the devil himself attacked her monastery. The poor lady. We spoke briefly. Her spirits were low, but her work carried on. I think she'll be fine. Manipulated by a man who should be God's gladdener. Here's the camp, do you see? The Field will soon be ready for action. Our warsmith has arrived. The Fields are ready to fight. Chieftain Eivor, can we win this fight with the men you see assembled here? If they fight with the bravery of double their number, we may. And is there room in your Valhalla for a ferocious swan? Of course. Let fly your glorious banner. Are we ready then? Kezdjük. We attack now. Ráhúzzuk az Ready to időt. field. Our first task will be to breach the outer wall. Then we deal with the troops inside. Here's... Holló klános pajzsolt rajta, de a keresztet csókolta meg. What the fuck? Ja. Nagyon brutál szettem van. Eha. Jól néz ki. Na, jó várak vannak, nekem is ilyet kellett volna foglalnom. Várjál, jaj, faltörők. The best way to breach is with a battering ram. I should help it along. Messze vannak. Nincs is értelme, úgyis újra teremnek. Peppa, ez egy jó kis nyíl. Miért vettek ki a lassúak? Annyi nem. Ennyi nem. Nem tudok beállni, nem így. Ez a merevítés. Aha, kaptam. Jó. Nem találtak be. Oké. Incoming oil!
Messze vagyok? Nem. Hogy vannak már bent emberek? Na, itt volt egy szép. Mi volt ez? Hogy hát hét, a robbanás is megteszi, oké, kellene nekem egy robbanós valami. Anya. Ez kell nekem. Jól van? Kaput kellett megint szedni, mi? Vagy nem? Nem azt kell szednem, oké. Hopp! De várjál. Hogy föl kéne mászni, nem? Tiri, gyorsan leszedjük kaput. Na. Mutasd meg nekem a püspököt, ha senkinek sem kell meghalnia. Mocskos gyáva, azt mondja. Let no one leave that church without facing judgment. Itt kell bemenni vajon vagy ott? Biztos itt kell. Túl egyszerű lenne. Nem, másik irányból? Tudok bemászni, de miért van ennyi ember fölkötve a templomban? Milyen szörnyű meg. Na, a szelektációban haladjunk. Biztos az is be van zárva. De honnan jöttél? Most jöttem meg mindenkit. Lássuk. Hát, nézzetek már itt. Na jó, lássuk. Hát van valami kincs. Hol vagyok? Aha, itt még nem voltam. Na jó, akkor a másik oldalról van bezárva, azt mondta. Nem hiszem, hogy itt segít ez az ablakos sztori. Nézzük meg, hát ha van valami hátsó bejárat. Nem vettem észre. Ezek itt állnak. Ott is izé van. Akkor másszunk föl. Itt se volt. Aha, itt van valami. Ja. Lehet jönni.
Vos interim e promisa. lement a patkány. Hogy várjál? Mit jel az? Nem, azt hogy azért lent van. Jézusom, mi az a sok belefasztott ember? Kulcs. Cumókat nem hagyjuk itt. Várjál, most. Aha. Azt hiszem lesz valami ellenállás, vagy valami. Akkor nem, csak szépen meg kellett ölnöm. I died the day I hid behind these robes, this cross. To bring the light of my order to a wider view, I debased myself. Clawed my way to the top of this common religion, full of common men. I should have lived as the ancient dead. That's the folly of mankind, Hidavid. We wallow in our failures like happy pigs in a sty of shit. We should have learned to enjoy it. Itt a vége. Fuss el vele. Aki nem hiszi el, az... Én tudom én, kit érdekel. Beszéljünk a csávóval, hogy meghalt a püspök, úgyhogy... Mindenki boldog lehet. Azzal is kell beszélnem. Heathens is as heathens do. Seen him throwing perfectly good swords into the river, then them all out of shape for no reason. Várj. Nali. Eivor, is he... Meg. Is the bishop dead? He bled too little and talked too much. Now he's gone. I won't miss him. But Atcha will need some time to grieve. Ho-ho, megkapom azt a medát. Jól harcoltál, vadhattyú. Nem is harcolt. Lincolnshire is yours to lead, Elderman. The hardest fight begins now. The din of battle still rings in my ears. I think I now know what it means to be a leader. Good. I would ask a favor, if I could. No. Name it. As Elderman, my life may be a dangerous one. For a time, anyway. Would you allow my Swanborough to take refuge in your settlement? At least until I feel all danger has passed. We'd be happy to have her. Thank you, my sturdy Norse berserker. The mead halls of my shire will be lonely without you stomping about. Our people are bonded now. We must look out for one another. Jaj, de szereti. Blast it. I am a horror with goodbyes. Jaj, megint hogy szereti. Now it seems the wind calls me back to Randvi. Let's tell her the good news. Na, akkor megvan a szövetséges, irány haza, és mondjuk el Joe-nak, hogy milyen jól haladunk. Hadd örüljön. Meg is kellene nézni, hogy milyen, hány van még, 2-3 még talán van. És akkor letudtuk ezt a pályát is elég rendesen, mármint ezt a szövetségkereséses részt.
Az is valami. Yes, yes, one more. And only because you all have Na, such ez good itt mi? taste. Now, this one begins a long time ago at a desert oasis. 10 képességpont, az se rossz. Okay. Pleasure to see you, Avery. Na, Holly. Lincolnshire is a friend to us. Wonderful news. And who is our ally there? The boy Hunwald is the new Ealdorman of Lincolnshire, and he has sworn allegiance to us. The loud one, an Ealdorman? Well, should he ever wish to call for aid, he need only shout. Na, ott van még 2, oké. Nyersanyag, kaptam nyersanyagot, ez igen. Század. Mondjuk abban szerintem tudok valamit fejleszteni, de már úgyse látszik. Na. Aha, 3 van még a térképen, oké. És hogyha én most lespanom, akkor vajon meglátja a tesom? Shall we? Please, Eivor. Not now. Not with Sigurd there. Oh. Akkor nem. I want to see the alliance. Na, akkor maradjunk a szövetségi térképnél. Na, azt mondja, akkor már csak 3 van. Nem rossz. Úgyhogy ez volt 190, 250, 220, akkor ő jön. Jorvik. Tell me about Jorvik. Hytham says there are 3 more targets there. If that is true, you are in luck. Our old friends Jor and Ljuvina have made their homes in Jorvik. Both had status and influence in Norway, so they may have valuable insights into the city's politics. That would make my work easier. What say you then? Az, hogy nyomjuk a következő részben. Úgyhogy Jorvik lesz majd. I will go now. Do you know where I might find Hjor and Lufina? When entering a new city, Új városberk, ez a legjobb körbe kérdező kikötő. People there know more than the average peasant. Oké. Na, itt ez. Baragnason has come. He claims to have some business with you. Akkor úgy néz ki, hogy... A message has come. Erke. Na, mit ír? Laksz meghívva a Luna blabla hollok lámból, tisztelettel. Kéri jelenlét, ez új Londán elepedésén, az olyan ilyen létére nincs szükség, szívesen látnánk szép városunkért. Na, volt még itt valami. Kedves Eivor! Be kell vallanom, hogy nagy büntetet érzek, amiért elárultam, bla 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 bla. Egyelőre stabil, jó, hagyjuk már ezeket. Na, itt viszont van valami. Baragnason, you are a long way from your king's side. Eivor. Yes, a long stroll through the hills and fields of Mercia. Also, I could thank you. Thank me? For sending my brother to his just reward. In spite of the harm he caused you and everyone around you, I could not keep him in line in this life. But I have no doubt the Old Father will put him to good use in the next. A darkness followed your brother. One I'm not sure he understood. But as you say, he is now where he belongs. He is. And as a show of my thanks, I came to offer you a gift. A token of my respect. Thank you. Na, mi az? Put it to good use, Wolfkist. And may we meet again soon. On a battlefield if the fates are kind. Oké, kaptam valamit, de mindjárt kiírja biztos vagyok benne. Ezüstgyűrű. Megkaptam én ezüstgyűrűt. Hey there! How are you? Kisgudja! Oké, kaptam valamit, de mindjárt kiírja biztos vagyok benne. Ezüstgyűrű. Megkaptam én ezüstgyűrűt. Hey there! How are you? Kisgudja! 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 Hey there! How are you? Kis
Az megcsíp. Ja, akkor kaptam egy gyűrűt. Ja, mert megkaptam ezt a botot is, de... Könnyű így. Hát jó. Biztos jó lesz valamire. Mi van még, amit most szerváltunk? Ezüstgyűrűt. Biztos. Ősök rendje, ajtókulcs. Értem, az questár lesz, na? Nem. Akkor... Jó, hogy csak egy ilyen ezüstgyűrűt adott, amit így el tudok adni? Na takarodj, hát ez... Ez elég csicskán hangzik. Ez van. És hol? Nem rúnát kaptam? Annyi van. De jó képesség, ez nem fontos. Oké, ez a következő küldetés lesz. És ugye itt a püspököt öltük most meg. Viszont a líra olajból jó színű ruhát visel, halvány vászon köpennyel. Ó, ezt is tudjuk már. Talált nyomok 2, ezek meg kérdőjelesek. Oké. Lehet, hogy ezeket kéne amúgy így megcsinálnom, és akkor megkapnám ezt, nem tudom. Na mindegy. Újabb szövetséges kipipálva, haladtunk a sztorival, úgyhogy a következőben megyünk tovább, hogy befejezzük a dolgokat. Addig is sziasztok!